Sziasztok, én Bildanki vagyok. És ebben a videóban egy gyurmát szeretnék bemutatni, méghozzá nem is akármilyen gyurmát, hanem a gyurmalint, az intelligens gyurmát, méghozzá a szuperhigany mágneses. Kicsi fény. Tudom, a szar minőség van, előre is bocsánat. Mindegy. Na hát akkor kezdjük is. Perc. Tehát ki is bontottam, és megkaptuk ezt a vasszínű gyurmát. Na hát ennek mik is a tulajdonságai? Most jó van, gyurmázni lehet rá. Oké. Na de. Vannak itt különböző dolgok, például, hogyha fogom, és fogom így rávágok kézzel. Ez semmi. Na de. Hogyha lassan szépen nyomjuk össze, akkor láthatóan kezd összefolyni. Ez elég fura, látjátok, ott az ujjam nyoma. Na. Azt mondja, szakad, mint a papír. Hát ez remélem igaz is. Kéne valami kamera állvány. Csak nem tudom mi. Várjatok, gyerekek, várjatok. Hoppsa. Ez itt tökéletes. Azt mondja, hogy ez nyúlik, mint a rágó. Na, de ha fogom, és erőből meghúzom. Sorry. Még kell valami. Ez erőből meghúzom, akkor eltépődik. No de, én gyúrok, letépek belőle egy kis részt. És gyúrok belőle egy golótkát. Próbálok belőle valamilyen labdaformát kihozni. Két kezem közé döntőlöm, úgy talán fog sikerülni. És igen, sikerült. Fogjuk. Lesz egy ellensége. A gumilabda. Gumilabdát lehetjük. Itt is lehetjük. Ekkorát pattan. Fogjuk a gyurmalint. Na. Igen, a gyurmalint tökéletesen tog. Na. És hogy ezt most így összegyúrom egy ilyen furcsa alakzatba, ide teszem. Megnézzük, mi történik 10 perc múlva. Na akkor nézzük, hogy mi is történt. Na, hát a a tömbből lett egy ilyen szétfolyt tehényleppényhez hasonló dolog. Na, sajnos a mágneses tulajdonságát és a törés tulajdonságát nem tudom bemutatni. Viszont azt, hogy ha rácsapsz, nem törik, nem nyomódik szét, ezt azzal tudom, hogy itt van
Semmi baja. Ez behorpat ez a tányér. Azt mondja, fogom ezt a vasbábut. Semmi baja. Igen. Mágneses tulajdonságát nem tudom bemutatni. A törés tulajdonságát sem tudom, mert akkor az nagyon sok ide lenne, amire összeszedni, mert kalapácsom sincs hozzá. Na de. Akkor a linkjét megadom, hogy honnan lehet megrendelni. Sziasztok!